Sziasztok! Tojást horgolunk körbe. Most egy bordó színt használok. A fonál mérete ugyanaz, ami az előzőnek, másfeles, és egy másfeles horgolótűt fog hozzá használni. A minta, amit készítünk, az így néz ki. Azért mutatom, hogy meg tudjátok állítani a képernyőt, aki jobban szeret mintáról horgolni, az le tudja így másolni. Jó, és kezdjünk is neki. 5 darab láncszemmel fogunk kezdeni. Majd a láncszemet az elejét a végével össze fogom kapcsolni. 1, 2, 3, 4, 5. Összekapcsoljuk az elejét és a végét kúszószemmel, majd a körbe 3 darab láncszemet emelek, és utána készítek még bele 14 darab egyráhajtásos pálcát. Szoros lesz a kör, de bele lehet rakni. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, megvan. Oké. Összekapcsolom az elejét a végével, így. 15 darab egyráhajtásos pálcám van. Most jön felfelé 3 darab láncszem, majd a mellette lévő 2 darab egyráhajtásos pálcával, ugye ez ehhez tartozik. Ide készítek 1 darab egyráhajtásost, a mellette lévőben megint csak 1 darab egyráhajtásost. Jön 2 darab láncszem, 1, 2, és közvetlenül az előzőleg letett egyráhajtásos mellé megint készítek 1, 2 és 3 darab egyráhajtásost. 2 és 3. Majd jön megint 2 darab láncszem, és megint 3 darab egyráhajtásos. Nincs szemkihagyás lent, automatikusan megyek tovább mellé közvetlenül. 2, 3, megint jön 2 darab láncszem, és megint jön 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, 3, megint jön 2 darab láncszem, és 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, és ez az utolsó 3, és most jön 2 darab láncszem, és összekapcsolom az elejét a végével a láncszemek tetejében. Így. És ennek a láncszemnek a tetejébe azonnal készítek 3 darab láncszemet, és jön mellé ide és ide 2 darab egyráhajtásos, a köztes láncszem sort pedig egyel növelem, 3 darab láncszem lesz. 1, 2, 3. Megint jön 3 darab egyráhajtásos, 1, 2, 3, és 3 darab láncszem. 1, 2, 3. 3 darab egyráhajtásos, minden egyráhajtásos tetejébe. 1, 2, 3, és jön 3 darab láncszem. Így. És jön 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, és 3. 3 darab láncszem. És megint jön 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, és 3. És 3 darab láncszem a vége. Összekapcsolom az elejét a végével, és azonnal készítem is a 3 darab láncszemet a tetejébe. 2,
3, így összekapcsolom elejét a végét, és mehet is a 3 darab láncszem. Majd jön 2 darab egyráhajtásos pálca a mellette lévő tetejébe. Egy és 2. És most pedig 2 darab láncszemet készítek, lehurkolok középre, ez a harmadik, majd megint jön 2 darab láncszem. És aztán jön 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, szóval 2, és jön a harmadik. 1, 2. Majd megint jön 2 darab láncszem, középre lehurkolok, és megint jön 2 darab láncszem. 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, 3. 2 darab láncszem, lehurkolok középre, 2 darab láncszem, és jön 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, 3, 2 darab láncszem, lehurkolok középre, 2 darab láncszem, és 3 darab egyráhajtásos. Ez az utolsó ennél, és utána jön még egy lehurkolós, és jön a következő sor. Végénél 2 darab láncszem, lehurkolok, és 2 darab láncszem. Összekötöm az elejét a végével. Jön rögtön 3 darab láncszem fölfelé, és jön a 2 darab egyráhajtásos pálca a lukakba. 1 és 2. Most pedig 5 darab láncszem lesz a köztes rész. 2, 3, 4, 5, és jön tovább 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, 3. 5 darab láncszem. 2, 3, 4, 5. Következőbe 3 darab egyráhajtásos mindegyik tetejébe. 1, 2, 3. 5 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 5. Átmegyek a következőre. 3 darab egyráhajtásos. 2, 3. 5 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 5. Átjövök ide. 1, 2, 3. 3. 5 darab láncszem. 2, 3, 4, 5. Összekapcsolom az elejét hátuljával, és azonnal emelem már is a 3 darab láncszemet. 1, 2, 3. Majd jön ide mellé 2 darab egyráhajtásos. 1, 2. Ezután 3 darab láncszemet készítek, behurkolok középre, ezt most be kell a szembe rakni, és megint 3 darab láncszem. És megint jön 3 darab egyráhajtásos a tetejébe. 2, 3. 3 darab láncszem, behurkolok az 5-nek a középrészébe, a 3. láncszembe, ugye, és jön megint 3 darab láncszem. Jön 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, 3. 1, 2, 3 láncszem, behurkolom középre,
3 láncszem. Megint jön 3 darab egyráhajtásos. Három darab láncszem. 1, 2, 3. Be középre, 3 darab láncszem. És jön 3 darab egyráhajtásos. 1, 2, 3. 3 darab láncszem, behurkolok középre, három darab láncszem. Összekötöm az elejét a hátuljával, és már jön is a 3 darab láncszem fölfelé. Majd a 2 darab egyráhajtásos pálca a pálcák tetejébe. 2. És most pedig úgy szintén megint 3 darab láncszemet készítek. Behurkolok középre, ugyanide, és megint 3 darab láncszem. Jönnek az egyráhajtásosak. 1, 2, 3, 3 láncszem, be középre, 1, 2, 3, és jön az egyráhajtásos. 1, 2, 3, 3 láncszem, be középre, 3 láncszem, egyráhajtásos a tetejükbe, 2, 3, 3 láncszem, megint középre, és megint 3 láncszem, 1, 2, 3. 3 darab egyráhajtásos az egyráhajtásosok tetejébe. 2, 3, 3 láncszem, egy középre, és 3 láncszem. Összekapcsolom az elejét a hátuljával. Így csinálok egy ellenőrzést, de itt még aránylag egész kicsi, így fog rámenni a tojásomra. Most megyek tovább, nézzétek milyen szép. Szerintem ez egy nagyon-nagyon szép minta. Jó? Most pedig 7 darab láncszemmel fogunk, ugyanez lesz a ritmus, jaj, bocsánat, 3 láncszem fölfelé, vagy nem is várjátok, 2, 4, 6 darab láncszem jön most, 1, 6 darab láncszem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, következőbe átmegyek, 1, 2, 3 darab egyráhajtásos, 6 láncszem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3 darab egyráhajtásos, 2, 3, 6 láncszem, 3 darab egyráhajtásos, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 darab egyráhajtásos, 1, 2, 3, és megint 6 láncszem, és összekapcsolom az elejét hátuljával, és megyek fölfelé 3 darab láncszemet rögtön, és jön 2 darab egyráhajtásos.
majd ide 7 darab láncszem jön, vagyis hát 1, 2, 3, lehurkolok középre, ezt most csak így ide leteszem, és megint 3. 3 darab egyrehajtásos, 1, 2, 3, 3 láncszem, egy középre, 3 láncszem, 3 darab egyrehajtásos, 3 láncszem, egy középre, 3 láncszem, 3 darab egyrehajtásos, 3 láncszem, egy középre, 3 láncszem, és 3 darab egyrehajtásos. Három láncszem, egy középre, 3 láncszem, és bemegyek ide, és azonnal emelek fölfelé 3 láncszemet, és jön a 2 darab egyrehajtásos. 1, 2, és úgy szintén 3 láncszem, középre, 3 láncszem, 3 darab egyrehajtásos. 1, 2, 3, és így tovább. 3 láncszem, megnézem a méretet, nagyon jó, ebből jönni fog még egy sor, vagy ezután jöhet is a befejező sor, ami 3 láncszem, 3 egyrehajtásos, 3 láncszem, 3 egyrehajtásos. Megcsináltam ezt a sort közben, ez ilyen lett, és most már rá kell húznom a tojást, mert utána nem fogom tudni anélkül csinálni. Akkor most megint emelek fölfelé 3 láncszemet, de ugye most már a tojással jön 2 darab egyrehajtásos pálca tetejébe. 1, ez így elég nehéz, de azért megoldható. Aztán jön 3 darab láncszem, és rögtön átmegyek a következő egyrehajtásosnak a tetejébe. 1, 2, 3, majd jön megint 1, 2, 3 láncszem, és megint jön 3 darab egyrehajtásos, 2, 3, 3 egyrehajtásos, 1, 2, 3, túloldalra 3 egyrehajtásos, no. Igen, így tojáson horgolni elég nehézkes. 1, 2, 3, megint jön 3 láncszem, és 3 darab egyrehajtásos ide. És megint 3 darab láncszem. És összekötöm az elejét
a hátuljával. Ezután befejezésnek visszakúszok teljesen, átkúszok ide a lukba, mindjárt megmutatom, ha sikerül. Még egyet. És ide minden egyes lukba 3-3-3 darab egyreajtásost készítek. 3 darab láncszem, 2 darab egyreajtásos, és ez lesz a befejező rész. Ide is 3 darab egyreajtásos, jön a következő luk. Aj már, hogy mindig beakad a pakampóba. 1, 2, 3, következő, és ezzel összehúzódik úgy, ahogy a tetején van. 2, 3, és az utolsó 1, 2, 3, és összekapcsolom az elejét a hátuljával. Így. És ezzel befejeztem a tojáshorgolást. Ilyen lett. Szerintem ez egy csodálatos minta, nekem nagyon-nagyon tetszik, eddig ez tetszik a legjobban. Ez volt az előző videónak a tojtoja, és ez pedig a mostaninak nagyon jó minta. Ide beteszem még egyszer nektek azért a képet, hogyha valaki kimerevíti és úgy csinálja. A vége sajnos nincs meg a papíron, ezért a végét azt már én találtam ki, de elméletileg az előző videóban benne van. De ilyen lett. Szerintem gyönyörű, szép. Mutatós, nagyon jó az a minta. Sok sikert kívánok nektek az elkészítésében, további szép napot, jó alkotást kívánok nektek, sziasztok!